Öröm volt együtt énekelni a magyar himnuszt, és öröm volt hallani, hogy milyen bátran és szépen énekelték magyarországi németeknek a himnuszát. Idősebb korosztály tudja, hogy ez nem volt mindig így. Nem csak itt Veszprémben, hanem szerte az országban milyen nehézségekkel sújtották kommunizmus alatt német közösségnek a létét, a megmaradását. És én szeretném megköszönni veszprémieknek, Veszprém megyeieknek is, és természetesen az országos német nemzetiségi önkormányzat elnök asszonyának, képviselő úrnak, hogy az elmúlt évtizedekben, és kiemelten az elmúlt egy évtizedben hatalmasat tudtunk változtatni a közfelfogásban, abban, hogy érdemes megőrizni és megmaradni német nemzetiségben, úgy, hogy ez alatt, ha valaki német nemzetiséghez tartozik, ugyanolyan teljes szívvel és szeretettel tudja énekelni a magyar himnuszt is. A kettő nem zárja ki egymást. És ha ezt így komolyan vesszük, akkor még inkább ki kell emelni azt az összefogást, ami az elmúlt években történt. Ahhoz, hogy megmaradjanak a nemzetiségek, nem elég egy megyei, nem elég egy országos vagy egy helyi nemzetiségnek a törekvése, és nem elég adott esetben a kormányzatnak, vagy pedig másoknak, mondjuk a parlamentnek vagy más területnek a törekvése. Szoros összefogás kell ahhoz, hogy megvalósítsuk azt a törekvést, hogy akár 50 vagy akár 100 év múlva is unokáink, dédunokáink németül ismerjenek énekelni, himnuszt is, németül ismerjenek tanulni, és vállalni ismerjék német nemzetiséghez való hovatartozásukat. És mindezt, mivel értük el az elmúlt 10 évben, hogy ez megerősödött, arról csak néhány gondolatot hagy mondjak el. Először is a parlamenti jelenlét. Óriási nagy dolog, és köszönöm szépen Ritter Imre képviselő úrnak, immáron második alkalommal képviselő úrnak, azt a hihetetlen munkát, amit a parlamentben nemzetiségekért, de kiemelten a német nemzetiségekért tesz korábban szószólóként, most meg már országgyűlési képviselőként. Higgyék el, az a jelenlét, ami a szószólói, illetve a képviselő jelenlét jelent az országgyűlésben, nagyon nagy segítséget ad az országgyűlésnek és a kormánynak is döntések meghozatalában. De ugyanilyen fontos volt az országos, a megyei és a települési jelenlét is, akár itt Veszprémben is. Hiszen ha belegondolunk abba, hogy Veszprémben is csöndben beszélhettek csak egymással a németek még 31 néhány évvel ezelőtt, most pedig itt vagyunk egy olyan házban, amely már kicsi. Úgy látom legalábbis, hogy túl kicsi terveztek, vagy csak ekkorát lehetett. De hála Istennek, megújult, megszépült. És ugyanúgy, hogyha abba is belegondolunk, hogy 10 évvel ezelőtt kevesebb, mint 10 óvodája, iskolája volt a német nemzetiségnek, most meg Magyarországon az országos, illetve a helyi önkormányzatok 34 óvodát és 41 iskolát tartanak fönn, akkor azt kell mondani, hogy fantasztikus a változás. 8-szorosára növekedett, majdnem 10-szeresére növekedett a német nemzetiségek által fönntartott óvodák és iskoláknak a száma. Hatalmas nagy változás. És ugyanilyen értelemben hatalmas nagy változás az is, ami a közösségi, kulturális területen történt. Az a több száz német nemzetiségi civil szervezet, az a sok ezer program, amit az elmúlt 10 évben megvalósítottak, mind-mind erősíti a közösségnek hosszú távú létét is. De ugyanígy a közösségi házaknak az építése is. És abban is azt hiszem, bátran vállalhatjuk és büszkén mondhatjuk azt, hogy az elmúlt évtizedek aranykorszakot jelentenek. Több mint 40 közösségi ház újult meg csak a német nemzetiségnek a területén. Ebben van benne a Dachshund House, itt most Veszprémben is. Isten áldja mindazokat, akik ezt a házat annak idején kigondolták, eltervezték, hogy legyen, de azokat is, akik az utóbbi évben sokat tettek azért, hogy megszépüljön, megújuljon. Finanszírozni is kellett,
meg kellett tervezni, meg kellett építeni, és a közösségnek most már be is kell laknia. Tehát itt is egy hatalmas nagy összefogás történt az elmúlt évek során. Befejezésül pedig tisztelt ünnepi közönség, ünneplő közösség, én hagy biztassak mindenkit ebben a nagyon nehéz időszakban arra, és azzal kapcsolatban, hogy mi vár ránk. Igazából azt látjuk, hogy a múltban, amikor nehézség történt egy közösség életében, egy ország, egy nemzet életében, akkor, hogyha jól gondolkodott, hogyha fölismerte a bajok forrását, és nem csak, hogy fölismeri a bajok forrását, hanem a megoldást is értelmezni tudja, és abba az irányba tud elmozdulni, akkor az a közösség az erősebben tud kijönni a nehéz időszakokból. Higgyék el, ez a mostani időszak is sok mindenben hasonlít 30, 40, 50, adott esetben 100 évvel ezelőtti időszakokhoz. Lehet, hogy nem ugyanabban a formában, lehet, hogy nem ugyanolyan szenvedést vagy bajt okoz nekünk most ez a mostani időszak, de hogy nehézséget okoz, az biztos. Nehéz időszakban vagyunk benne, az biztos. De ahogy az elmúlt 10 évnek az összefogása is hatalmas nagy dolgokat eredményezett, ugyanígy most is összefogással túl tudunk lenni, és túl is leszünk ezeken a nehéz éveken. És hogyha mindezt meg tudjuk tenni, német nemzetiségi közösség, országgyűlési képviselők, városvezetői, országnak a vezetői, és mindazok, akik a közösséget fontosnak tartják, akkor hiszem azt, hogy megerősödve fogunk kijönni ebből az időszakból is. És ezért is köszönöm meg Dávid atyának, hogy itt van közöttünk, hiszen az építkezés mellett, fizikai építkezés mellett a lelkiekre is oda kell figyelni, és amikor ő megszenteli ezt a házat, akkor én biztos vagyok benne, hogy lélekben is erős lesz ez a közösség. Isten áldja önöket, köszönöm szépen, hogy együtt ünnepelhettünk. Képviselő uraknak, polgármester uraknak meg külön szeretném megköszönni azt a segítséget, amellyel jó értelemben lobbiztak, hogy ez a ház megújuljon. Engedjék meg, hogy ne beszédet tartsak, hanem szeretném megköszönni mindazoknak, akik ezt a gyönyörű házat így számunkra rendelkezésre bocsátották, akik a mai nap ünnepi eseménye hátterében álltak, köszönetet mondhassak nekik.
Engedjék meg, hogy először is köszönetet mondjak a miniszterelnökségnek, ezen belül is az egyházi és nemzetiségi államtitkárságnak, egész speciálisan Soltész Miklós úrnak a támogatásért, amit ennek a háznak a rendbehozatalára rendelkezésünkre bocsátottak, és hadd említsem még meg azt is, hogy Városlődön is munkálatok folynak, tehát tulajdonképpen itt a szomszédban is, ha úgy vesszük, akkor akár két párhuzamos projekt is folyik, ami Veszprémet és ezt a megyét fogja gazdagítani. És engedjék meg, hogy ne csak ezt a két beruházást köszönjem meg, támogatást, hanem az előző évek mindazon támogatásait, amiben számtalan nemzetiségi, német nemzetiségi intézmény tudott megújulni, oktatási, nevelési és egyéb intézmény is, és hadd köszönjem meg előre is a jövőbeli támogatásokat. Egész pontosan, csak hogy egyet említsek, a Pécsi Lénauház felújítása is a következő évben az államtitkárság támogatásával fog létrejönni. Engedjék meg, hogy a következőkbe köszönetet mondjak itt veszprémi képviselőknek is, illetve az országos magyarországi németek országos önkormányzatában is azoknak, akik a projekt kivitelezésében nagy részt vállaltak. Először is köszönöm az ötletes terveket Gasler Gábornak, és mondtam az előbb németül, hogy mindazok, akik ezt a házat korábban látták, azok ma biztos nem ismertek rá, még akkor is, ha úgy érezzük, hogy szűk lett, de ha elmegyünk, nem lesz ez ennyire szűk. Illetve ha láttuk a pincét most, meg legutóbb, vagyis amikor én először itt voltam, azért azt hiszem, hogy össze sem lehet hasonlítani, és Frany Tamásnak is köszönöm ezt a színvonalas kivitelezést, és hát a munkálatokat, amit itt végeztek. Szeretném itt megköszönni az Országos Német Önkormányzat regionális irodavezetőjének, Hudi Katának a munkáját, azt az lelkesedést, amivel ő gyakorlatilag egyik napról a másikra átvette ennek a, tehát nem csak a regionális irodavezetését is, de tulajdonképpen magának ennek a projektnek az itteni felügyeletét is, és szó szerint kiharcolta ezt a házat önöknek. Come on.
Als Gemeinschaft der Glaubenden und der Lüsten stehen wir vor Gott und bitten für alle, denen dieses Haus dienen soll. Für die Gemeinde der Ungarndeutschen, dass sie in diesem Haus eine Stätte des Glaubens, der Liebe der Mitmenschen, der Gemeinschaft und der Freude finde. Gott, unser Vater, wir bitten dich, erhöre uns. Für die Suchenden und Zweifelnden, für die Armen und Hilfbedürftigen, für die Jungen und Alten, für alle Berufe und Stände, dass sie hier Anregung und Freude, Vertiefung im Glauben und christliche Brüderlichkeit erfahren. Gott, für die Kirche in unserem Lande und auf der ganzen Erde, dass sie für alle Menschen und Völker ein Licht auf dem Leuchter und eine Stadt auf dem Berge sei. Gott, unser Vater, wir bitten dich, erhöre uns. Lasset uns beten, wie die Jünger um den Herrn versammelt gebetet haben. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Lasset uns beten. Herr unser Gott, am heutigen Tag haben wir allen Grund, dir zu danken. Dieses Haus, das heute seine Bestimmung übergeben wird, soll uns helfen, deinen Auftrag zu erfüllen. Gib ihm deinen Segen. Und hilf, dass alles, was in diesem Haus geschieht, dem geistlichen Wachstum deiner Gemeinde dient. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Der Herr sei mit euch. Es segne euch der allmächtige und gute Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen.